Gloster, menj hívd elő Frankon és Burgund urait. Azonnal, felség. Én tudom, ki halott, ki élő. Ti mind kőemberek vagytok. Elvesztettem valamit. Hol voltam? Hol vagyok? Süt a nap. Király vagyunk. Még élünk. És ha én ellányok férjét, megcsenkelem, senki sem bűnös, ha mondom, senki. Prém, spalás, mindent befed a halandóság szaga. Pokol, sötétség, kéködöm. Azt mondták, minden vagyok. Igen, és nem. Lássunk előbb a vallatáshoz. Miből lesz a megdörgés? Nem több az ember, mint ez. Fényűzés, uralkodás, hatalmas mester, a szükség, türelemre van szüksége. Öreg vagyok, teher a vénkor, ti vénpalon szemek, még sírtok is. Ismer engem itt valaki? Ismer engem itt valaki? Tudnotok kell, hogy országunkat három részre osztjuk, és erős szándékunk minden gondot és bajt lerázni akkorunkról, általadván ifjabb erőknek, míg magunk tehertől menten mászunk a sír felé. Fiunk Cornwall, és nem kevésbé szeretett fiunk Albán, ez órában szilárd akaratunk lányaink jegydíjait külön kiszabni, hogy jövő viszálynak már most elejét vegyük. Két fejedelem, Burgund és Frankon, nagy vetélkedők legifjabbik lányom szerelméért rég udvarolnak házunknál, s nekik most választ kell adnunk. Mondjátok hát, melyiktek szeret leginkább, hogy legfőbb kegyünket érdem szerint adhassuk? Goneril, első szülöttünk. Te szólj először.
jobban szeretlek, mint kimondható. Drágább vagy előttem, mint szemem világ. Jobban szeretlek, mint valaha gyermek szeretett, és szeretve volt apa. A szó üres, a lélegzet szegény. Szeretlek úgy, hogy annak módja és határa nincs. Mit mond most második leányunk, a drága Regán, Cornwall nője? Szólj! Egy ércből szerkesztve nénémmel, én méltónak tartom hozzá magamat. És úgy találom, igaz szívem szerint ő saját érzéseim nevezte meg, de nem... Mit szólsz te, hogy szerezz egy harmadot, dúsabbat, mint testvéridé? Semmit, Kirol. Semmi? Semmi. Ah, még egyszer szólj. A semmiből mi sem lesz? Szeretem fölségedet tisztem szerint. Sem többé, sem kevésbé. Hogy-hogy? Cordelia, jobb is szabad. Nehogy szerencsédet megronsd. Jó uram, nem zöld vagy. Fölneveltél és szerettél. A tartozást én úgy robom le, mint illik s méltó. Szeretlek, engedelmes vagyok, tisztelek mindenek fölött. Miért mentek férhez néném, ha most azt mondják, csak téged szeretnek? Én ha egykortán férhez mennék, akkor az, kivel jegyet váltottam, bírni fogja félszerelmet. Úgy, mint néném mondják, hogy csak téged szeretnek, férhez nem megyek, soha. De hát szíved szerint szólsz. Ugye, jó uram. Oly ifjús, oly szívtelen. Ifjús, oly őszinte csak, apád. Őszinte? Jó. Így hát vedd őszinteséged jegypénzedül. Mert esküszöm a napszent sugárzatára, Hekate rejtelmeire s az éjre. Az atyai gondot én megtagadom, a vérrokonság minden jogait. Légy szívemtől örökre idegen, te, volt leányom! Jó uram! Békével kent, ne jöjj a sárkány és haragja közé! Őt szerettem leginkább, és őrá reméltem bízni végső napjaim. El innen, menj szemem elől! Őszinteség! Házasíts, aki ezt a törf, mi nincs ez. Mi magunk, havonként feltartva 100 legényt, kiket ti fogtok ellátni, nálatok veszünk lakást, felváltva, sorban. Mi csak a királyi címet tartjuk meg, a jövedelmek, uralkodás, s a végrehajtó hatalom. Legyen tiétek, kedves fiaim, minek jeléül ím e koronán. Osztozzatok! Fejedelmi Lír, itt, mint királyom tiszteltem, szerettem apám gyomát, s mint gazdámat követtem, s imámba zártam, mint nagy pártfogó. Feszült a húr, szaladja nyíl elől. Csak jöjjön nyugodtan, legyen goromba kent, ha Lír őrjön. Mond vissza, hozz helyre tüstént, legjobb belátásod szerint. Ne többet életedre! Életem eddig is csupán zálog volt ellenségeidnek. Elég! Láss jobban, Lír, engedd, hogy én legyek szemed. Csá! Vondd hát döntésed vissza, vagy mint torkomon kifér a szó, azt üvöltöm. Hallgass! Mit tesztél, öreg? Hallgass meg! Hűbérencem ki vagy! Hallgass meg engem! 5 napot hagyunk, hogy magadat ellásd világi baj és szükség ellen. Még egyet rá, hogy gyűlölt hátadat országunknak fordítsd. A 10. napon, ha számüzött fejed itt találjuk, az a perc halálod. El innen! Ez visszavonhatatlan. A
Először te hozzád fordulok, Burgund fejedelmek, ilyen királya, kérője voltál a lányomnak. Mi volna a legkevesebb, mit jegyben kérsz vele? Magas király felség, többet én ajánlatodnál nem követelek sem. Felséget kevesebbet adni nem fog. Nemes Burgund, mi úgy tartottuk őt, míg szívünknek kedves volt. Most ára csökkent. Itt áll, és ha bármi a kevésből, mi benne értéknek mutatkozik, vagy mindaz bár megtoldva haragunkkal és semmi mással, képes kedvedet megnyerni, itt áll tiéd. Így nem tudok felelni. Így, mint van, veszed vagy itt hagyod? Felséges úr, bocsáss meg, így feltétellel nem válaszolhatok. Úgy hagyd őt, mert a hatalomra ő rá, ki megteremtett. Minden vagyonát elődbe tárta. És te? Rendkívüli fenség. Rendkívüli, hogy azt ki az imént legkedvesebb volt. Dícséretednek tárgya, aznapjaidnak balsa. Egy perc alatt oly szörnyűt vétkezett, hogy... Kérem fölségedet, tudassa vele, hogy nem sötét bűn, gyilkosság, paráznaság, vagy talán becstelenség az, ami jó akaratától és kegyétől fosztott meg engem, csupán... Jobb lett volna nem születned, mint nekem jobban nem tetszened. Csak ennyi hát? Burgund ura, mit szólsz át a hölgyhöz? Kíván? Kincs ő magában is. Felséges úr, add át a részt, mit önként megígértél és ér rögtön. Semmit? Megesküdtem. Semmit? Cordelia, elfoglallak. Szabadjon fel bennem, mit mások dobtak el. Cordelia lányod királynő lesz. Királynő! Védj tőlük búcsút. Nem szeretnek. Védőt! Legyen tiéd, nekünk nem leányunk, és ne is jöjjön soha többé szemünk elé. Most menj. Kegyünktől elszakadtam, nem szeretve, és áldatlanul. A cserrel kifejti az idő. Szerencse veletek. Cordelia! Kettőnket közelebbről érdekel. Atyánk, úgy gondolom, még az éjszaka távozik. Igen, veled. A jövő hónapban jön csak hozzánk, ugye? Vénkora tele változékonysággal. Láthattuk éppen most. Hugunkat mindig a legjobban szerette. És most micsoda semmi ok miatt taszította el magától. Feltűnt? Korának gyöngesége. Egyéb iránt ő magát mindig is felületesen ismerte. Kérlek, tartsunk össze! Ha atyánk így szeszélyekben éli ki tekintélyét, ez a lemondása is csak szégyenünkre válhat. Majd beszélünk róla. Kell tennünk valamit! Mégpedig gyorsan!
végzett, Istenem vagy, hódolok törvényeinek. Miért kéne a szokás bilincseit hurcolnom? Miért hagyom kifosztani magam? Mert 10-15 hónappal bátyám után vagyok. Miért fattyú? Miért korcs? Miért bélyegeznek korcsnak, fattyúnak? Miért volnak mi korcsok? Fattyú! Korcs! Egész valakot. Szilajabb erőt nyertünk, mint egy egész sereg folyankó, akik bánat, várat, megunt ágyban, félállom s ébrenlét között fogantak. Jól van hát. Földedet, törvényes Edgár, bírnom kell. Atyának a fattyú, Edmund, épp úgy kedves lesz, mint a törvényes. Törvényes. Finom szó. Jól van. Törvényesen. Ha ez a levél kézhez jut, s a csel jól sikerül, a fattyú Edmund lesz úr, a törvényes. Száműsz meg Kent, haraggal vált a frank, az éjjel elmegy a király. Hatalma átalakva, átírva, széjjel osztva, és oly villám gyorsan, mintha bököly kergette volna. Edmund, mit csinálsz? Nagyságod engedelmével semmi. Mi az a... Semmi! Mi az a semmi? Semmi, Milord. A semmi úgy nem kell hozzá semmi. Bocsáss meg, apám. Levél bátyámtól, melyet még nem olvastam el egészen. Ami keveset kivehettem belőle, nem arra való, hogy nagyságot belenézzem. Hadd ide! Na! Megbántlak, akár megtartom, akár átadom. Hadd ide! Ne. Addig alunnék, míg én fölkelteném, fele jövedelmével te bírnál mindörökre, és maradnál kedvence Edgár bátyádnak. Ha apák addig alunnék, fele jövedelmével te bírnál mindörökre. Edgár! Fiam! Volt keze ezt írni, szíve és esze kigondolni. Mikor kaptál ezt, kihozta? Nem hozták, Milord. Épp ez a ravasság benne. Az ablakon betették szobámba, úgy találta. Szerinted ez bátyád kezeírása? A tartalma jó volna, megesküdnék, hogy az övé. De így... Az övé? Szeretném hinni, hogy nem az! Ez az, ami a levélben van, az övé, gazember! Természetellenes, kárhozatos gazember! Gazember barom! Menj, fiam! Fiam? Keresd fel őt. Elfogatom, gazember, hol van most? Uram! Nem lehet ilyen szörnyetek! Bizonyosan nem! Atya irány ki őt, hogy gyengéden, hogy bensőleg szereti. Keresd fel őt, Edmund! Kutasd fel őt! Intézd a dolgot legjobb belátásod szerint! Kivetkőznék mindenemből, hogy bizonyosat tudjak. Igyekezni fogok! Fiú az apa ellen. A király. Apa. Menj, fiam, óvatosan csináld. Intézd a dolgot legjobb belátásod szerint. Nemes és hűséges Kent számkivetve. Vétke becsületesség. Ez különös. Edgár! Atyám a sárkányegy alatt szeretkezett anyámmal. Születésem a nagy medve alá esik.
Ezért vagyok itt durva és korhely. Én biz az lettem volna, ami vagyok. Ha mindjárt a legszűziesebb csillag pislogott volna és az ég boltozatán, mikor engem fattyúvá gyaktak. És ő... fia... itt terem végszóra, mint egy komédiában. Hogy vagyunk, Edmund öcsém? Napokban olvastam egy jóslatot bátyám, és ezen... Mióta foglalkozol te ilyenekkel? Hagyjuk. Mikor láttad atyánkat utoljára? A múlt éjjel. Beszéltél vele? Vagy két egész órát. Jól váltatok el? Nem vettél észre neheztelést, vagy... Miért kérdezed? Gondolkozz, mivel láthattad meg. És kérlek, társaságát mindenképp került. Most annyira dőzött... Micsoda? Kérlek, viselkedj csendesen, míg haragja hullámmal, egy kicsit lelohadnak. Megy szállásunkra, itt kulcsol. Ha kilép, fegyverrel jár, bátyám! Ne legyek becsületes ember, ha valami rosszat nem forralnak ellened. Elmondtam neked, amit láttam és hallottam. Kérlek, menj! Edmund! Szolgálatodon leszek az ügyben! Menj! Edmund, menj! Menj! Hiszékeny apa. Jámbor lelkű testvér! Kell lenni birtokom! Jár nekem! Ha nem születés, úgy és után! Jár nekem! Akárhogy is csak én élvezhetem! Mondd, hogy beteg vagyok. Mindjárt jön, asszonyom. Ha nem tetszik neki, menj el magamhoz! Végy különt! Folyj már, szeretné érezteti, súlyát melyet már elvetett. Ne feledd, amit mondtam. Értem, asszonyom. Történjék itt bármi. Mindegy. Alkalomra válok. Úgy sikerem teljes lehet. Most az áruhárt! Jöv! Na, száműzött kent. Nem lenni kevesebb, mint látszom. Híven szolgálni azt, ki bizalmába fogad. Szeretni, aki becsületes. Társalogni avval, ki bölcs és keveset beszél. Irtózni a törvényszéktől. Vívni, ha ki nem kerülhetem. S halat nem enni. És mi vagy? Jó szívű fickó, ki olyan szegény, mint a király? Olyan szegény vagy jobbánynak, mint ő királynak. Elég szegény vagy. Mit akarsz? Szolgálni. Kinek? Ismersz engem, fickó? Nem, de magatartásodban van valami, mit én uramnak neveznék.
méltóság. Kövess, szolgám vagy. Ha ebéd után sem tetszel kevésbé, nem fogunk többé elválni. Na, ebédet hív, és a legényjék, hol a bolondok? Menjetek, hívjátok ide a bolondomat. Hé, kölyök, hol van a lányom? Bocsánat, szín. Mit mond ez a? Hívjátok vissza ez a? És a bolondom, mit hallunk az egész világ? Na, hol az a pimasz? Azt mondja Milord, hogy leányod beteg. De miért nem jön ide ez a? Azt mondta... Nem akar! Nem tudom, Milord, mi van, de úgy veszem észre, mintha a fölséged egy kevesebb tisztelet övezné, mint hozzászokva volt. Mi? Hogy mondod? Bocsánat, tudom, lehet, hogy tévedek. Há, aggályos gyanakvás. Vettem észre én is. Szándékos. Udvariatlanság. Na, majd a végére járunk. És a bolond? Nem láttam, hogy két napja. Mióta a legifjabb lányos Frankhomba ment. Csönd! A bolond egészen elemészti magát. Észrevettem. Magam is észrevettem. Na, Erik, hívd ide Gomeril, szólni akarok vele. És a bolond! Te vagy? Gyere csak ide. Mi vagyok én neked? Sir? Milédi atya. Milédi atya. Milord gazembere. Te facsú, te rabszolga, te bolond! Na! Bocsánat, Sir, én az nem vagyok. Farkas szemet mersz nézni velem? Nem tűröm, hogy üssenek, Milord! Azt sem, hogy farhoz csapjanak! Köszönöm, barátom. Szolgám vagy, szeretlek. Én is felfogadlak! Itt a tarajom! Na, csinos kis gyerkőckém! Hogy vagy? Pajtás! Legjobb, ha elveszel a csörgősipkával! Miért, bolond? Miért? Mert olyannak fogod Parkert, ki kiesett a kegyelemből. Jaj! Ha nem tudsz úgy mosolyogni, ahogy a szél fú, tüstén náthát kapsz. Ez a cimbora számúzta két leányba. A harmadikat akaratja ellenére megállította. Ha követelő, szükségképp is elvetel sütkámat. Hogy vagy, komám? Hm? Szeretném, ha két csörgősipkám volna és két leányom. Minek, fia? Ha minden vagyonomat nekik adtam volna, a sipkáimat magamnak tartanám. Ott az enyém. Kérd a másikat, leányom. Vigyázz, fickó, korbácsot kapsz. Az igazság kutya. Annak hol van a helye, azt ki kell korbácsolni. Míg a lévi, a szuka, a tűz mellett szabadon keserű bolond. Tudod, fiam, mi a különbség az édes bolond és a keserű bolond között? Nem, fiam, taníts meg. Az urat, ki rávett, hogy add át országodat. Jel, állítsd ide mellé. Vagy állj helyén magad. Meglátod, melyik édes, melyik fanyar bolond. Itt áll egy tarkán, hoppá! Amott a másik! Ki nem mond? Te bolondnak hívsz engem, kölyök? Minden egyéb címeidet elajándékoztad, ez veled született. Ez nem egészen bolond, Milord. Bizony nem. Adj egy tojást, komám! Két koronát adok cserébe. Miféle koronát? Nos, ha középen ketté vágom a tojást, két tojáskék korona marad belőle. Midőn te koronádat ketté szelted, s mind a két darabját odaadtad. Szira a gyönyörtől sírtak ők, én dallék a bánat miatt, hogy így király bolondok közt bujócskát játszogat. Mióta vagy ilyen nótás kedvedben, kölyök? Mióta leányaidat anyáidtá tetted, komám. Mert midőn a pálcát kezükbe adtad, s bujogódat letoltad. Kérlek, komám, fogadj nekem mestert, hogy hazudni oktasson. Úgy szeretném megtanulni a hazudást! A hazudsz fiú korbácsot kapsz! Bámulok, mi nagy rokon szem van köztet leányaid között. Inkább akármi más lennék, mint bolond, s mégsem szeretnék te lenni, komám. Te eszedet mindkét végén megnyested, s középen mit sem hagytál. Itt is jön egy apféle nyesedék. Nos, leányom,
egy idő óta igen komor vagy. Micsoda cimbora voltál Komán, míg komorságával nem kellett törődnöd. Most egy nulla vagy, és nincs előtted száz. Te! Bocsánat, oda befogok a szába. Apá, ha csak ez az egy bolondod lenne, kinek minden szabad. De vannak mások is szolgáid között, kik verekednek, dulakodnak, és újra meg újra tűrhetetlen tivornyáikkal szegik meg a rendet. Azt hittem, ha ezt meghallod, elégtételt adsz. De rémülve látom, hogy magad is pártolod ezt az életmódot, sőt, elnézésed által még unszolod. Tudod, Komán, ökölszem a kakuk fiút, mindaddig eteti, míg végre a szegény fejét bekapja, s megeszi, bóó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 ó
sír, hogy józan észre rémellyel áldva vagy. Zsetkezd le a vész eszélyeket, melyek végül egészen kiforgattak magadból. Nem érzi meg azt a már, mikor lóhúzza a szekeret? Meg, babám, beszeretlek. Ismer engem itt valaki. Hisz ez nem Lír. Így jár Lír. Így beszél. Hogy emlékezete gyengül, vagy látása. Alszom, vagy ébren vagyok. Hol aki megmondja, mi vagyok? Lír árnya. Tudni szeretném, mert a fölségnek, tudásomnak és eszemnek tanúsága szerint abban a hitben kellene élnem, hogy lányaim vannak. Kik engedelmes apává fognak tenni. Nevet? Szép úri hölgy! Hagyom, apám! Ez a tettetett csodálkozás. Ez is épp olyan, mint egyéb tréfáid. Amilyen öreg vagy, olyan okosnak kéne lenned. Kísérleted meg számát, tedd alábra, és szolgálatodra, kik még megmaradnak. Legyenek korodhoz illő férfi, akik ismerik magukat, és ismernek tégedet. Mi? Mi látod össze kísérlemet? Gyere, egyet, amat! Nem háborgatlak! Van még egy másik lányom is! Cserédeimet vered, és csörcselék hadad a magáénál jobbakat szolgáivá teszi! Itt van, uram! Te tetted ezt, te? Lovat nekem! Hálátlanság! Te, márvány szívű dög! Kérlek, szívű, légy türelmes! Hazudsz! Kíséretem válogatott ép, ritka jelenlő, ígértük tisztük minden részletét, és legvigyázóbb gonddal őrzik nevük becsületét! Az a kis hiba, ami Rúdnak látszott Kordéliában. Milord, én bűntelen vagyok, azt sem tudom, mi izgatott fel. Megvehet, Milord, megvehet! Természet, hallgass meg engem, te drága istenség, hallgass rám! Tedd magtalanná méhét, mindörökre! Hitvány testéből gyermek soha ne származzék! S ha akarnád, hogy szüljön valaha, haragból alkosd meg gyermekét, hogy a természet csúfjakét, és gyötrelmesen éljen! Hogy lássa, kígyó marásnál jobban fáj, hálátlannak tudni gyermekét! Előnöm! Teremtő Isten! Mi volt ez? 50 kísérő, 2 hét alatt, egy csapásra el! Mi a baj, Milord? Dög részre át! Ti vég bolond szemek, még sírtok is. Ennyire jutottunk. Rendben, tudom, szeretés megengesztel. Ha meg tudja majd felőled ezt, körmeivel nyúzza meg farkas pofádat, és megéred még, hogy azt a tisztet, melyet te örökre letettek hittél, újra fölveszem! Megéred! Biztosítva! Hallottad ezt, Milord? Bármint szeretlek, Goleril. Oly részrehajló lenni nem tudok, hogy... Kérlek! Nyugodj meg! Asszony! Te itt? Eredj urathoz! A róka törbehárva. Atyának így leánya. Jutnának
még ma fára, ha csörgő sipkám ára kötéllel jegyben járna. A gondolat nem volt rossz. 100 lovag! Jó számítás, hogy 100 lovagot fegyverbe tartson, és életünk csupán kegyétől függjön. Azt vár! Ez túlzott félelem. Jobb félni, mint megijedni. Én ismerem szívét. Megírtam hugomnak miket beszélt, és ha most a 100 lovaggal őt befogadja, bár elébe tártam, hogy mi veszély fenyegeti. Nos, Oszvar? Kész a levél hugomhoz? Igen, asszonyom. Ülj lóra, és védd társakat magadhoz. Tudósítsd őt aggodalmaim felől. S tégy hozzá, amit tudsz magad. Hogy annál meggyőzőbb lehess. Most indulj, és fordulj hamar. Ha így tejszerűd, így birkabőrű vagy, bár én nem károsztatlak érte. Inkább illet vád, bolondság miatt, mint dicséred, kártékony jóságodért. A jövőbe látsz-e? Nem tudom. Jobbat keresve. Gyakran jót veszít. Jó. Múltál van a napot. Mondhatnád meg, miért van az ember orra az arca közepén? Nem. Hát, hogy az orra mindegyik oldalán legyen egy szeme, hogy amit meg nem szagolhat, abba belepislogathasson. Méltatlanul bántam vele. Tudod, hogy csinálja az osztriga a héjjel? Nem. Én se. De tudod-e, miért van a csigának háza? Nem. Hát, hogy a csiga a fejét beledughassa. Nem pedig, hogy a csiga a leányainak elajándékozza, szarvai tok nélkül maradjanak. Levetkezem természetemet. Új szerető, atya. Későn a lovak! Szamaraid már elmentek értük. Ha visszamenném ismét, erőszakkal. Hálatlan tök! Bolondom volnál, komán megvernélek. Miért vénültél meg idő előtt? Hogy érted ezt? Nem kellett volna megvénülnöd, mielőtt a fejed lágya bennem. Irgalmas ég, ne hagyd meg tévolyodnom! Eszméletem nem ed el! Nem szeretnék meg tévolyodni! Készen a lovak! Na. Ki még le? S azon kacag, hogy iszkolok bizén, szűz nem marad soká, ha csak le nem nyesik izém. Estére
Jöjjetek! Egy szóra, bátyám! Edgar, gyere! Gyere! Apád már kerested! Nem mondtál semmit Korvár herceg ellen? Én? Útban van, itt lesz rögtön, még az éjjel, és legális! Megszóltál a viszáról Álbán és Korvár között? Hogy? Emlékezz! Egy szót se! Egy szót se! Apádmat hallom jönni! Megbocsáss! Csehből kardot kell fognom! Menekülj! Fél majd tanúságot tesz, hogy bátran szembeszálltam. Apád! Apád! Segítség! Segítség! Szúrt. De látva, hogy ügyembe bízva bátran szembeszállok. Egy apagyilkos. Nagyon gyorsan elfutott. Megkapja büntetését. Kornvár hercege az én derék uram, s pártfogó mit lesz még ma éjjel? Az ő nevére kihirdetem, hogy aki kézre adja. Megfiam nekem! A réveket bezárom. Meg nem szabadul az a dög! Képét szerte küldön, hogy mindenütt megismerjék! És ki ez közben, hogy te hű fiam és vérem, minden birtokom rászálljon örökül! Hogy vagy, nemes barátok? Alig, hogy itt vagyok, már is rendkívüli hírt kell hallom. S ha ez igaz, minden bosszú csekély a bántalom megtorlására. Na! Hogy vagy, jó uram? Jó, asszonyom. Szégyellem mondani. Hogyan? Tehát apán keresztfia, kinek apánk adott nevet. Edgar fia tört volna életednek. Jó, asszonyom, vén szívem megszakadt. Nem cimborált a lovagokkal apám szolgálatában? Nem tudom, asszonyom, ez szörnyű. Szörnyűség! De igen, asszonyom! Velük tartott. Most este kaptam néném levelét, melyben felőlük értesítve itt. Ma hozzám jönnek szállni. Nem leszek hol. De én sem, öregám. Erről biztosítom. Apádnak, Edmond, hallom, jó fiúként fűszolgálatot tettél. Szír, ezzel tartozom. Fölvette Edgar cselét, és nézd, de sebet akkor kapta, amikor el akarta fogni. Nyomozzák őt? Igen, kegyelmes úr. Ha kézre kerül, nem kell többé félni tőle. Szabd ki büntetését, én végrehajtom ezt. Mi téged illeted, mondd itt engedelmesség és erény ajánlom. Miénk vagy? Ízszilárd hűségű lelkek kellenek nekünk. Számolunk veled. Hűszolgád leszek, Szír. Vedd hálámat érte. Még nem tudod, miért is jöttünk hozzád. Időnkívül.
Fontos dolgunk van, nemes Loster, miben tanácsot szeretnénk hallani. Állok szolgálatodra, asszony. Milor? Semmi dolgom vele! Húzgardod! Segítség! Megállj, mit a védmagad! Megállj, mit a idevel, te nyálvékon elsz! Fakadj, csak ide, úrfi! Te haszontalan betű! Milor, ha megengedett, habarcsán morzsolom ezt a faragatlan körköt, és az árnyékszék halált tapasztalja. Jaj, engem kivészte! Barázd a billeget! Békével, fickó, nem tudsz becsületet? Én tudok, de a harag kiváltságos. Miért haragszol át? Hogy ilyen rabszolga még kardot viselhet, mert becsületérzés nincs. És kutyakék, csak igazodik. Dögvés szakadjon. Szélhűtött pofádra! Rajtam röhögsz! Megőrültél! Csend! Csend! Mind kapcsolatok össze? Uram, a nap és az éj nemhogy összeférhetetlenül. Én ezzel a... Ezzel a... Mit vétett ő neked? Nem nézhetek rá. Már rám se? S nőmre? Vagy arra se? Uram, nem szokásom hímezni a szót. Jobb arcokat is láttam már életemben. Ez is afféle fickó, hogy egyszer nyíltságáért megdicsértek, hogy durvaságot szillett. Természetére állnám. Nem, Izalem, nem, ő becsületes nyílt vélek. Valót szól, tetszik, nem tetszik, ő nyílt. Ismerem az ilyet. Szír, igaz lehet, mert őszintén és valóban, ha nagy tekintélyed megengedi, melyre hatása, mint sugárhoz ér, mert főbusz homlokán rezz. Ez mit jelent? Én csak szójárásomat változtatom, mert neked annyira nem tetszik. Én tudom, hízelgő nem vagyok. Ki őszinte szavakkal rászedett, őszinte az ember volt. Én ilyen lenni nem akarnám. Én elbántottad meg? Semmire! Tetszett tudának a királynak engem megütni, ami a félreértés volt csupán, mikor ez urakedvének hízelegbe ott termett. Falhoz csapott, ingerelt, kigunyolt és oly férfiasnak mutatta magát, hogy a király tetszését megnyerte. És itt aztán e bőszvítésség mámorában újból megvan. Kaloda! Majd én megtanítom. Hagyd el, Sír, mi vagyok én már tanulni? A királyszolgálat követe vagyok. Nem nagy tiszteletre van bántalom. Személyes felsége ellen kalodába zárni küldöttél. Szemes életemre mondom, délig benne üljön. Délig? Nem. Estig. Éjjel is mi van? Azt mondjam, volnék apád.
tedd ezt! Király a nagy! Őszép a király! Mely megfelelő! Megjött a legalsóbb csőcsegéhez a dobásért, aljas védjekért így büntetni meg! Rossz néven veheti a király. Ezért én felelek! És nővérem, hogy lovagját csúffá tették. Gyerünk, kedves! Szállak, barátom. A herceg akarta ezt. Az ő döntése, ezt tudja minden ember, nem tűr beleszólást, ellenvetést. De megkérem... Kérlek, ne tedd! Megtört az út a virrasztás. Fele időt elalszom, feléd elfütyülészek. Vakot vet a sors néha jónak is. Jó reggelt, uram. Rosszolni fogják. A herceg hibázott. Szegény Tamás! Ez mégis valami. Én Edgar, semmi sem vagyok! Nyakadat szegény. De ha föltelének, hagyd, hogy felhozhasson.
a bölcs, fut tova. Futó bolondá lesz a gaz, gazdá bolond! Soha! Hol tanultad ezt, bolond? Nem a karodában, bolond. Nem akarnak látni. Fáradtak, betegek. Nehéz útjuk volt éjjel. Ürügy! Elpártolás, lázadás jelei, szerez jobb választ. Jó uram, ismered a herceg heves természetét. Jól tudod, milyen szilárd, rendíthetetlenül. Heves természet! Rosszner, hallod-e? Kornval herceggel is a nejével akarok beszélni. Jelentettem nekik. Jelentetted, ember? Jelentetted, hallod-e? Hallom én, jó uram. Kornval herceggel a király. Édesatya lányával kíván szólani, és szófogadást vár. Erről értesültek? Virágom, hermetem, heves herceg. Mondd meg tehát az izzó hercegnek. Mégse, most ne, meg lehet nem jól van. A betegség hanyagol minden szolgálatot, melyre az egészség kötelezve van. Mondd, jöjjenek ki, hallgassanak meg! Vagy ajtajuk üttetek dobot, amik halálba nem hörgik álmukat! Miért van ez itt? Hagyjátok ki szolgált! Giács rákom már, mint az egyszeri szakácsné az angolnákra, melyeket elevenen a bársétomba dugott. Tarajuk rakokfantott egy főzőkarány elével, s azt kiáltotta. Leveletek! Jó reggelt! Üdvözlöm, nagyságodat! Örülök, hogy látom, felséget! Hiszen, Regán, azt hívjuk, ha nem örülnél, válópert kezdenék anyád sírjáddal, mert hűtlen takar. Ó, hát szabad vagy! Erről majd máskor. Egyébként, Regán, nővéred mit sem ér. Ó, Regán, ő ide vágta kányaként a szívtelenség éles körmeit. Nem mondom neked, nem is hiszed, mi romlott lélekül. Kérlek, Szil, kérlek, légy türelmes. Én biztos vagyok, hogy tisztességét kevésbé méltatod, mint ő felejti tisztét. Mi? Nem gondolom, hogy a mi kötelesség nővérem elmulasztaná. Átkom rá! Apám! Apám! Te már öreg vagy. Neked már jó tanács kell megvezet, szabályoz, és jobban tud helyzetedről ítélni, mint magad, így hát könyörgöm. Könyörgöm, tér vissza nővéremhez, mondd, hogy megbántottad őt. Bocsánatát kérjem! Figyelj csak, mit fog illeni a házirendhez? Édeslány, én már öreg vagyok, megvallom, csak teher a vénkor, híve! Térde meg, könyörgöm, juttasnék-e vételt, ágyat, ruhát! Térj vissza nővéremhez! Nem, soha! Kíséretemnek elküldte felé, sötéten nézett rám, az ég minden haragja sújtson hálát a fejére, több pár a szájon, verje bénasággal ifjúcsot! Sohtunk, húsak uram! Hamar felé dusz rám, és ezt kívánod! Nem, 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 Regán, rád nem száll átkom soha. Gyöngék természeted nem ad okot rá. Az ő tekintete vad, a tied megvigasztal, és nem éget. De nem teszel olyat, hogy kíséretem fogyaszt, jogrészen a sértő szavakkal korlátozni, mert csak még egy kaput zárja, amikor jövök. Jobban tudod te a természet parancsát, a gyermek tisztét, a hálatartozását. Te nem felejted fél országodat. Mit? Néked? Emberemet kitettek holodába! Harsonázást hallok. Jól ismerem. Nővére mi? Nem sokára itt lesz. Kitettek holodába, emberem? Remélem, legalább tudtodom, ki ültörték. Gyenge vagy. Légy hát valóban az. Várj
király, míg a hó lejár, most tér vissza nővéremhez, addig maradj ott, és csak aztán, fél kíséreteddel, csak aztán tér vissza hozzám, most itt házon kívül vagyok. Készületlen, nem tudlak hívő elfogadni. Megtérni hozzá? És 50 emberem elcsapva? Visszatérni hozzá? Mondjátok inkább egy csudar kölyöknek legyek a lábja, teherhordó lova! Ahogy tetszik, szív! Csak ne tébolíts meg! Nem áborgatlak. Éj boldogul. Mi nem látjuk egymást többé. Nem találkozunk. De te mégis... Testem, lányom, vérem vagy. Vagy inkább betegség testemben? Szekély vagy, duzzadt cserék, mirigyek tanulat a romlott véremben! Nem szidlak tovább, nem hívom a szégyent. Én várhatok, maradhatok Regánnál is a 100 lovag. Nem várhatok! Ellátva sem vagyok, mint kellene téged fogadnom. Hogy? Jól van ez így? Hiszem, hogy jól. Egyház. Annyi nép két úr alatt, hogy élne békességben? Ez nehéz, csak nem lehetetlen. Nem szolgálhat-e neked húgom ház népe? Vagy ennyi? S miért nem, Milord? Most, ha hozzám jössz, csak 25 jöjjön veled. Többről nem gondoskodom, többnek nem adhatok helyet. Én mindent nektek adtam! Épp idején! Gazdámmá! Gyámjaimmá tettelek! Megegyeztük, hogy mindig annyi ember! Hogyan? Csak 25, azt mondod, Egan! És értem, Milord! Hozzám, ne többen! Akkor veled megyek, mert a te 50-et kétszer, te 25! Hallad, Milord! Mi szükség, hogy kísérjen 25, vagy 10, vagy 5 bár olyan házba, ahol szolgálatodra kétszer annyi vár? Mi szükség? Egy! Ne szóljatok szükségről! A legalja koldus is bár szegény, de van fölöslege! A természetek, ha nem adsz többet, mint amire szüksége van, az ember élet az állatéval egyértékű lesz. Te úri hölgy vagy, a fázol, miért öltözöl a díszruhába, amelyet viselsz és amely alig fedez? A természetek nincs szüksége erre. Szükség. Mi a szükség? Menjünk be, jön a Milord. Az öreg és népe itt nem fél el. Saját hibája. Én őt magát örömmel fogadom. Kíséretéből senkit. Én is. Úgy. Kaput kell zárni. Kíséretében elszánt szolgái vannak. Ez Zordoné lesz. Milord? Zárj kaput. Teszek minket, még nem tudom, de amikor megremél a fel!